Itt munkatársak. Hát a kiállítást alkottuk közösen, úgyhogy tehát itt a Gion Nándor emlékházban ez a valamikori konyha is az ebédlő rész volt, tehát körülbelül a valamikori épületnek megfelelően lett újjáépítve a ház. Úgyhogy ez egy kis fogadótér, itt látható a fogok mögött Gion Nándornak a művei, illetve ez az a családi könyvtár, amit itt hagyott a szüleinél. Tehát a szülői háznak a könyvtára, az ő saját könyvtára Szegeden van, pillanatnyilag az özvegyénél, és ott tartják. Akkor bevezetném, beinvitálnám magukat a valamikori tiszta szobába. Itt készítettük el a Gion Nándor életés munkássága témájú kiállítást. Innen indul az anyag, tehát ugye éppen most beszéltük a feketőcsőjekkel, Stefan Zebs, az ő nagyapja feketőcső jött, és az az apai ág, az német ág, tehát feketőcső költöztek Szent Tamásra, és az ő lányuk volt az a Rézi, aki a Szent Tamási mesefa, ugye Gion Nándornak a nagymamája, és a Világos Katonának tulajdonképpen a család legénynek a szereplői, ők, akiket itt látunk, tehát a gyermekkora, és ugye az első az egyetemi évei, iskolai éveink lent, és a bizonyítványok, amit hát azért kimentünk nyitni, mert nincs szégyenni valója. Az egyetemi évek, és hát utána ugye a karrier, tehát a színházi karrier, a rádiós, és hát maga az író, az a műfordításai, és hát egészen a Farkasréti temetőig vezet a történet, ahol ugye eltemettük Gion Nándort. Itt látható az írógépe is, tehát a személyes tárgyak, amit a családtól kaptunk. És ami érdekessége még, nem került fel a falra, most került a füvegtúra alá, szintén a családtól kapszuk el Rózsos Galla Istvánnak a citerájára. Ezek az ilyen valóságjelenek ugye a regényből, amik így a helytörténeti kutatás folyamán előkerültek. És akkor átmegyünk ebben a kis szobába, itt van tulajdonképpen, itt volt az ő szobája gyerekkorában, és hát az eredeti bútorokat hagytuk meg, és a családtól elkaptuk az íróasztalát, illetve az írógépétet, amin alkotott. Ez pedig ugye a Világos Katona a Kálváriáról, az egy oszlopban kimegyítottunk, tehát az égét is. Még a cigaretta is itt van. Igen. Mindjárt sajt. Úgy is kell írva, hogy az is itt van volna. Pesti vendégek hozták, hát, ismerték, és igen. Azt mondták, ez a szoba nem igaz. Igen, ha nincs Erikon az asztalon. Én is.